Újra látható a Régió Televízió Esztergom műsora a Digi hálózatán. A set-top box-al rendelkezőknél automatikusan felkerült az RTV a műsorkínálatba, azoknak, akik közvetlenül kapcsolódnak ehhez a kábelszolgáltatóhoz, újra kell hangolniuk a tévéjüket. Két győzelem és három vereség után újra nyert a dorogi labdarúgó csapat. A tavaly még NB1-es Balmaz Kamilla gyógyfürdő otthonából hozták el a három pontot Németh Szabolcs játékosai. A dorogiak találatait Paudics Patrik szerezte. Októberben nyílik meg az Esztergomi Duna Múzeum új állandó kiállítása. Az előző állandó tárlatot elbontották, az új létrehozása tavasszal kezdődött. A látogatókat egy modern környezet és számos újdonság várja majd. Ma elsőfokú figyelmeztetést adott ki a meteorológiai szolgálat a hőség és esetleges zivatarok miatt a megyére. Pár napig még marad a 30 fok feletti hőmérséklet, a jövő héttől azonban egy hideg front érkezik. Az előrejelzések alapján a hőség már nem tér vissza.